Ne gyerek közel ki. Hol van? Hol? Melyik? Jó, hát én nem tudom, hogy de ezt hogy csináltam? De ezt hogy csinálták? Hol van? Jön egy. De miért ezt így bedugta? Ott hoz. Agyám! Hát Maki! Ne, Maki! Maki! De nekem most veszem! Maki! Úgy eljön a másik, és elvesz az enyémet. Igen! Összerennek hajtani! Megtöri, mint a diót! Ez respekt! Azt csinál! Ott van ki, hogy a bebet elvetik. Lesz is szóval, hogy úgyse veszi el. Ott fut! Úgyse veszi el. De ki van írva? Ott rázza! Jó, nem, az ott van, nem. Ott is jön ez! Nem adom, azt Figyelj ki, legalább kapcsolt ki! azt Idén gyanús! Megpróbálja fölbontani! Nem kell neki! Ilyetnek kamerázok, de ezt úgy tudja elvenni tőlem. Ezt nem tudja elvenni. Látott még életét. De figyelj, azt elviszik, annak vége! Na, szia, Eszter! Az elkezd jutni a maghoz. Jó. Hol az Eszter? Bevitte? Ezt nem látszik. Eszter így tart, hogy úgy tudja elvenni, és így hozzátudja, és az volt a baj, hogy odaugrott így hirtelen, és akkor megijedt az ezt, és elengedte rá. Milyen maki? És húztál? Olyan mert ott állt bennem, és az Eszter nem mondott, hogy olyan hamar tartott. És akkor nem volt. Ott tűnne, hogy olyan a kettőt, és nem telte a főhöz. Úgyhogy kell menni minden, és